Azt a feladatot kaptam a szervezőktől, hogy életmódadaptációról beszéljek, nem vagyok kutatója a témának, de azt hiszem, hogy hitelesen jelenítek meg a mai közügyek iránt érzékeny közegben egy követhető életformát, és ezért jó választásnak tartottam személyemet. Két csoportra hegyeztem ki a mondandómat. Hát két legextrémebbek közé tartozik mind a kettő. Az egyik a off-gridek, a hálózaton kívül élők, akik megpróbálnak az infrastruktúra, a közszolgáltatás hálózattól áram, víz, villany, gáz minél inkább függetlenedni. A másik meg a prepperek, előkészítők, inkább készülőknek fordítanám, akik a nagy gebaszra, ami majd beüt, ha beüt, ez természetesen egy amerikai irányzat készülnek, építik a bunkert, a menekülési útvonalakat, megveszik az elektromos autót, a gázüzemű autót, a benzinest és a dízelest. Nem azért vesznek elektromos autót, mert annyira zöldek, csak hogy majd el tudjanak menekülni a készleteikkel felhalmozott, teletöltött bunkerükbe a családjukkal. A 3B a szent háromságuk, a bullets, beans and band-aids, a golyók, a bab és az egészségügyi felszerelés, elsősegély felszerelés. Súlyosan paranoiás társadalom, de hát a jó dolgok is mindig Amerikából jönnek, nem csak a paranoiás dolgok. Tehát, hogy maguk a prepperek is nagyon sok olyan zöld gyakorlati életmód technológiát, technikát használnak, ami üdvözlendő, és ilyen szempontból ők is egy áldásos mozgalom, hiszen terjesztik. Ők mondjuk a szupervulkán kitörésre, a marslakókra, a meteorra, a kínai atomfegyverek, atomháborúra készülnek, de közben esővizet gyűjtenek, megtanulnak szappant készíteni otthon, és másokat is erre okítanak. Akkor is, hogyha egy súlyosan túlfogyasztó mozgalom ez a világ végére készülő mozgalom is, hiszen mondom, sokszor 20 évre előre halmoznak fel készleteket, de ezek mind azok a zöld életmód ötletek, amik különböző mozgalmakba terjednek. Nagyon sok ember van, akinek könnyebben el lehet adni egy ökokatasztrófán segítő életmódot, ha azt mondjuk, hogy képzeld, egy sikeres üzletember 1980 óta az amerikai északnyugaton mindenféle hálózatról lekapcsolva él családjával, és közben még sikeres vállalkozást is csinál. Sokan szívesebben követnek egy sikeres üzletembert, mint egy hülye hippit, egy koszos punkot, vagy az idióta zöldeket. Tehát ezek jó dolgok, ezek így jók, terjedjenek, ezekről beszéltem, főleg a prepperekről, off-gridekről. Most már Havajon egy magyar közösség is off-grid módszerekre támaszkodik. Külön blogjaik, sikerszerzőik, könyveik, tévéműsoraik vannak a preppereknek, hogy hogyan lehet túlélni a katasztrófát, sőt, filmjeik, tehát az ismert híres rendező, a 6. rendezője, a Falu című filmje, az kőkeményen egy prepper csoportról szól, vagy a Take Shelter, ezt Magyarországon még nem forgalmazzák, amikor az apa építi a bunkert a családjának, készül a világ végére, vagy a The Road, az út, ami egy súlyos, sötét, negatív világvége sztoria, ahogy az apa menekül délre a fiával. A 2008-ban elkezdődött válság azért legkésőbb 2010-ben a legtöbb társadalmi réteghez odaért, és ezért fogékonyabbak ezekre az ötletekre. De hát én a Védegyetnek dolgozom, míg 2008-ban már közösségi önsegítő rendszerek néven Mátyás téri kesztyűgyárba tartottunk egy teljesen csak a gyakorlati módszereket, tűzkorsóval hogyan lehet sütni, főzni szabadban, minimális tüzelő felhasználással. Mondjuk ez főleg harmadik világ szegény országaiban egy áldás. Helyi pénz, a car sharing, a kocsi megosztó módszer, erre már több weboldal van, ha el akarok menni Münchenbe vagy Salzburgba, akkor kinek a kocsijába ülhetek be, milyen feltételekkel. Nagyon sok ilyen megoldás van. Tavaly például megjósoltuk a városi kertek forradalmát, lehetett látni akkor már, hogy a Rosta Gábor féle könyv, a földkeltés, srácok, a kék, tehát ezt lehetett látni, és idén ez nagyon berobbant a városi kertek. Szóval, hogy ezek a technológiák, mondhatnám a Transition Task, az átalakuló városokat, amit a Tracy Whitley kollégám többek között foglalkozik vele Magyarországon, akkor egy volt kollégám, Takács András kisközösségi módszereket szednek össze. Azt mondják, hogy a világ vége az nem egyéni megoldásokon fog múlni, és nem is csak az állam
megoldásain. Közösségi megoldást kell találni, egymáson kell segíteni, nem elmenekülni a világ vége elől, nem katasztrófistának lenni, hogy úristen süllyed a Titanic, meneküljön ki merre lát, hanem együtt ácsolni egy mentőcsónakot, és valahogy egy szolidárisabb és környezetileg fenntarthatóbb társadalom kiépítésén dolgozni. Ez talán a legokosabb megoldás, persze ha valaki pánikba esik és atomháború ellen készít bunkert, meg hamszer készleteket, valahol őt is meg lehet érteni. Az eddigi kezdeményezések mutatnak-e annyi eredményt, hogy ez alapján egy szelíd átmenet elképzelhető, vagy pedig az erőforrásokért való küzdelem elkerülhetetlenül viszonylag közelbe következő háborúkhoz vezetni? Tehát lehetséges a szelíd átmenet? Hát én történelemtudomány szakon végeztem, és ezért az ott alap, hogy nem lehet a történetet megjósolni, nem lehet előrevetíteni, pláne nem az összeomlásokat, nem. Tehát összeomlásokhoz olyan, de Jenga, tehát hogy néha egyetlen egy építőkocka kell csak a végén, és senki nem tudja megmondani, hogy az most a római birodalom 200-ban is összeomlhatott volna. Akár igen, de nem akkor omlott össze. Persze az se egy évhez köthető, hanem egy hosszú folyamat volt. De az látszik, hogy a jelenlegi életforma nem fenntartható, és az említett prepper, off-grid, transition tánc, átalakuló városok, vagy a degrowth, a nem növekedés elmélet hívei és mozgalma, vagy a városi kertek, vagy az élelmiszer önrendelkezés mozgalom. Ez mind arról szól, és hát mondom, erre a pénzügyi válság, a gazdasági világválság nagyon rásegített. Tehát, hogy olcsóbb, szerethetőbb, élhetőbb, kevesebb stresszel jár, olyan életformákat keresnek az emberek. A legtöbben nem a földgolyót akarják megváltani, tehát azért a tudatosságnak egy magasabb szintjét sajnos nem várhatjuk el mindenkitől, és nem is fogjuk soha átmosni az agyukat. Az emberek olcsóbban akarnak élni, túl akarnak élni, közösségre vágynak, kevesebb stresszre vágynak, tervezni szeretnék az életüket, valamiféle létbiztonságra vágynak, nem akarnak agyonhajszoltak lenni, egyre jobban, egyre nehezebben viselik el a nagyvárosokba a szmogot, a zajt, az autókat, ezt van, akinek bejön, de a lényeg az, hogy mi az etosz, tehát hogy mi a világszellem, vagy mi a korszellem, tehát hogy ha az etosz azt sugallja, hogy nincs nagyobb áldás, mint nagyvárosba szívni a szmogot, akkor ezen kevesen fognak elgondolkozni, csak azt látjuk, hogy ez az etosz változóban van. Tehát, hogy emberek budapesti lakótelepen lemennek a ház elé és paradicsomot vetnek, ezt ki gondolta volna 5 évvel ezelőtt? Ezek után hogyan merjük megjósolni azt, hogy összeomlás lesz, vagy nem? Jelenlegi kapitalista rendszert meg kell próbálnunk egyre inkább emberarcúvá tenni, és meg kell próbálni egyre inkább meghaladni. Mind a kettőnek igaza van, hát ki tudja megmondani, hogy most melyikből mi fog kisülni, melyiknek mennyi haszna lesz. Tehát igen, sürgessük a kormányokat, sürgessük a nagy pénzügyi intézményeket, a világszervezeteket, próbáljunk nyomást gyakorolni a cégekre, használjuk a civil társadalom eszközeit, figyeljünk oda a saját családunk életmódjára, igyekezzünk közösségi megoldásokkal változtatni az életmódunkon, aztán majd a történelem eldönti, hogy melyik volt a leghatékonyabb, most ezt innen még senki sem láthatja.